90 évvel ezelőtt, 1930. október 16-án avatta fel Horthy Miklós kormányzó a Kecskeméti Tanítóképző Intézet Kaszap utcai épületegyüttesét. A felszentelési ünnepségen részt vett többek között Klebersberg, Kunó, vallás és közoktatásügyi miniszter, valamint Zsitfai Tibor igazságügyminiszter, a város díszpolgára is. Az ünnepélyes átadáson a tanítóképző felvette a kormányzó nevét, de azt később ritkán használták. A hatalmas kerttel körülvett főépülethez árkád sorral csatlakoznak a pavilonszerű kisebb épületek. Itt helyezték el a Madas Károly ügyvéd végrendeletében alapított Madas Árvaházat és a református Kisdedóvó intézetet is. A II. Világháború után az épületben az oktatás számos szervezeti változtatás között folyt tovább. 2020 nyarán az 1918-ban a Kecskeméti Református Egyházközség által alapított Kecskeméti Tanítóképző és annak Kaszap utcai épülete 72 év után ismét az egyház tulajdona lett. Az intézmény a Károli Gáspár Református Egyetem tanítóképző főiskolai karaként működik.